Eddig két önkormányzati gazdasági társaság kapott ajánlatot a gázszolgáltatás árára, ezek 17-szeres díjról szólnak, a Várkertfürdő pedig már most 12-szeres áramdíjjal működik. Most két önkormányzati ingatlan gázszolgáltatására is beérkezett az új ára a Városházára. Most következett el az a pillanat, amikor az eddigi szolgáltató partnerünk két fogyasztási hely tekintetében a hatályos szerződésünk alapján az új árakat közölte velünk. Ezeken a helyeken, ez az 5-ös utca 19-21, illetve a Téla Gyári úti Városfejlesztő Kft. Által használt telephely, eddig ugyancsak hozzávetőleg 100 forint per köbméter áron vásároltuk a gázt, és a mostani értesítés szerint ez az ár megváltozik, nem 17-szeresére változik, hanem 30-szorosára. Ez azt jelenti, hogy a mostani 100 és 107 forint per köbméter ár helyett január 1-től 3067 forint per köbméter áron kapná a gázt az Ötvös utcai épület és a Téglagyári úti telephely. Ez a vállalhatatlan, ezt nem fogadjuk el, ezt a módosítást, ez azt jelenti, hogy ez a szerződésünk meg fog szűnni, és árajánlatot fogunk kérni ezekre a fogyasztási helyekre. Hogy aztán azok az árajánlatok majd mit fognak tartalmazni, azt ebben a pillanatban nem tudjuk. Mi arra készülünk, hogy ezeket a helyeket végszükség esetén ki tudjuk váltani. A városvezető felháborítónak tartja ezt az áremelést, mely azt jelenti, hogy amit eddig 10 000 forintért kapott a város, azt most 300 000-ért kapná. Nem létezik az a közgazdasági magyarázat, amit hajlandó vagyok elfogadni. Származom bár a kormány sajtóból, ellenzéktől, vagy szakértőtől, esetleg Hájó Kovácsoktól, meg Béljósoktól, ami elfogadhatóvá teszi számomra azt, hogy egyharmadára, egy negyedére esett világpiaci ár mellett a korábban fizetendő, hogy fizetett gázár 30-szorosát, vagy akár még többet kellene nekünk megfizetni. Ilyen árak mellett a város intézményei csak akkor tudnak működni, ha a kormány kompenzációt nyújt az önkormányzatnak, hogy az alapfeladatait el tudja látni, hangsúlyozta a polgármester.